És őszintén ilyen kék, azt gondoltam, nincs is a természetben. Fények közt legyünk, szabad ég alatt. Konkrétan leér az alja ennek a oldalkocsinak. Hát... Én is a kis pályás, én sem. Oh. Júj, és ezt nézzétek. Jaj, azt a mindenit. Micsoda kilátás nyílik a zöbölre, ahol az előbb strandoltunk. Viszont a jó hír, hogy szabványos fémlépcsők vannak, úgyhogy legalább ennyi előnyünk van. Szívünk együtt indul újra. Szép jó reggelt, sziasztok! Nagyon korán van még, 4:30, hajnali 4:30, viszont a következő látnivalóhoz muszáj volt ilyen korán kelnünk, ugyanis megnézzünk egy nagyon tuti napfelkeltét itt Krabin, úgyhogy ez most egy nagyon korai kelés volt, a város még ébredezik, sőt, még itt a buli helyek mennek, be se fejezték a bulikat, de elsőnek bemegyünk egyet a 7-Elevenbe, és megreggelizünk. És Gáborék már itt vannak. Ismét együtt fogunk menni. 5 órára jön értünk a kis taxis barátunk, és irány a Din Dang Doi. És megmutatom, hogy mire kattantam rá itt Krabin. Van ez a kis jéggép. Na szóval megvan a jég, kell hozzá az a kis C-vitaminsat, többféle ízban kapható. Ebből megy bele 2. És a végére egy helyi Red Bull. Szóval kávé helyett ezt nyomjuk Gábor barátommal. Nagyon finom, és reggeli kávé helyett nagyon ütős. És nézzétek, ez itt a kis platós taxink, tegnap is ezzel kirándulgattunk, ma is ezzel fogunk. Nézzétek, hangtechnika ott bent. És hatalmas vihar volt az éjszaka, olyan hajnali 2 óra körül, még az áram is elment 1 órára, de nagyon reméljük, hogy nem lesz gond, és láthatjuk azt a tökéletes napfelkeltét. Mint a kis madarak. Egyébként külön van női és férfi oldal. Ő itt pedig Mr. Beat a sofőrünk, és a leírásban meg fogom adni az elérhetőségét, WhatsApp elérhetőségét. Ha itt jártok Aonangon, akkor nagyon ajánljuk, hogy keressétek meg és utazzatok vele. Ja, és még ezt akartam mondani, ha a 7-be jártok, ezt a toastot ki ne hagyjátok. Sajtos sonkást. Croissant? Sajtos sonkás croissant, itt helyben meg is melegítik. 30 baht talán egy? Igen. 30 baht. 39. Egyesek szerint 27 baht, mások szerint 30, többiek szerint 35 baht egy ilyen toast, nem tudom mennyi, mert többet szoktunk venni, de nagyon finom, úgyhogy próbáljátok, a Tájföldön jártok, minden 7-ben van. És megérkeztünk a Din Dang Doi kilátó bejáratához. Azzal a kis platós taxival jöttünk, és innen még ezzel a pick-uppal megyünk tovább a kilátópontig. Ott meg még rosszabb az út.
Hűha! Van itt tud? Hűha! Na most kapaszkodjatok! Hűha! Júj! Bassza, de nem érek el. Jaj! Nagyon kapaszkodjatok! Azaz! Ja! Nagyon kapaszkodjatok! Már látom a kávézót. Már ez a Jeep túra is megérte ezt az utazást. Fú, elképesztő volt. Na de most már fönn vagyunk itt a Ding Dang Doljon, ami van itt egy ilyen kis teraszos rész, és itt pedig egy kis kávézó. És nézzétek, ott már azért alakul a téma, időbe értünk ide. És a kilátó egyik oldalán napfelkeltét tudtok nézni. Itt középen az ikonikus mészkősziklák, ott hátul pedig a tengerpart. Egy koránkelést szerintem mindenképpen megér ez a kilátó, és egyébként maga a Jeep túra is egy külön élmény, szóval azt semmiképpen ne hagyjátok ki. Ezt a gépet nézzétek meg! Where you come from? Hungary! Ilyen kis pici oldal kocsis motor, és a néni vezeti, és ezzel megyünk le a partra a hajóhoz, mert Tájföldön kétféle ember van, aki éppen hajón, vagy aki hajózni fog. Rengeteg sziget van itt, és mindenki azt mondja, hogy az övé a legszebb, és most megnézzük, hogy vajon Hong sziget megnyeri ezt a versenyt. Hát ez nem olyan véne. Konkrétan leér az alja ennek az oldalkocsinak. Hát... Én is a kis pályás, én sem. Ó, Szépen esve. talán nem. És ide nézzetek! Wow! Ahogy kirak a hajó, benneteket ezen a kék pontonhídon tudtok bejönni. A papucs kötelező, már nagyon forró. Az elmúlt alkalommal jártunk Pipin, Podán, Chicken, illetve Bamboo Islanden. Most pedig eljöttünk a Hong szigetre. Ezt a gyönyörű szigetet fogjuk megnézni. Csabi szervezett nekünk egy privát hajót, bombáron. Hete jöttünk el, ismét Gáborékkal vagyunk, és egy ilyen privát hajó egész napra 3000 bahtba kerül. Ehhez fontos info, hogyha szervezett túrát vesztek igénybe itt, akkor fejenként lenne 2500 baht. Szóval azt hiszem, hogy ez egy bombár így hétfőre. Úgyhogy ma itt fogunk strandolni egész nap ezen a gyönyörű szigeten. Hát már messziről is káprázatos volt, ja, és parádés idő van, napsütés, úgyhogy semmi akadály nem lehet itt egy jó strandolásnak.
Givian barátommal már együtt toljuk. Hello! Még egy plusz info, mivel ez egy nemzeti park, ezért van külön belépő, ami fejenként 300 bat. Júj, és ezt nézzétek! Jaj! Azt a mindenit! Hát ez valami brutál. Fú! Srácok! Itt ez a pompás fehér, finom számű homok, és hát a víz, meg ezek a mészkősziklák itt a háttérben. Hát tényleg úgy vagyunk, Robin, hogy amikor azt hinnéd, már nincsen szebb, akkor egyszer csak kikötsz egy ilyen szigeten, és hát valami elképesztő. Ezek a színek, brutál. És ott fent van egy kilátó, oda is fel fogunk menni, körbe fogunk nézni, hogy onnan föntről a szikláról milyen a kilátás. Strandoltunk egy jót, most pedig megyünk és megnézzük azt a híres Hong kilátót. Fölmegyünk oda a hegyre. Viszont a jó hír, hogy szabványos fémlépcsők vannak, úgyhogy legalább ennyi előnyünk van. No, és akkor a kilátás a Hong szigeti kilátóról. Bámulatos. A tengerszint felett 109 méterre vagyunk, és nagyjából 400 lépcsőn kell feltűszakolnotok magatokat, hogy ez a csodálatos kilátást áruljon elétek. Lassan kapok már levegőt, úgyhogy majd jobb lesz. És ezt nézzétek, hogy csoda kilátás nyílik a zöbörre, ahol az előbb strandoltunk. Elképesztő. Itt is háttérben ezek a mészkősziklák. Wow! És végül is ide is megérte feljönni, ne hagyjátok ki, hogyha itt jártok Hong szigeten. Ez a 400 lépcső bakfitty. Jó, egész alakú. Mindenki fitten, egészségesen. Anya, jó túra volt? Most már Mehetnék még? pillanat kell. A Hong szigeti túránk lassan a végéhez közeledik. Nagyon jól éreztük magunkat, és most keressünk, itt van egy gyönyörű laguna, ott még megállunk, fürdünk egyet, aztán irány vissza onnan. Még ott bemegy belőle. Aha. Ide nézzetek, itt átmegyünk a sziklák között. Aj, de jól néz ki. Valami mesébe illő ez a környezet.
totál. Hát tényleg parádés ez a laguna. És ha Home-szigeten jártok, akkor ide is gyertek el, kérjétek meg a longtailbótost, hozzon be ide benneteket. Gyönyörű. Ma este van Aonangon, a Bambusz Barban pre-full moon party, és ha a miniket beengedik, akkor megnézzük, hogy milyen a hangulat. We have entry bus. 500 watt a belépő, a gyerekeknek 200, és benne van egy ingyen ital, úgyhogy most iszunk egy koktélt, aztán bemegyünk. Miniknek már nagy az izgalom. Full moon partiztok, Pusi? Nagyon menősök vagytok. Golden lights above the sea. Na milyen? Jó. Már szét vagy csúszva. Carry the moon in the air. Paradise is everywhere. We come alive tonight. Under neon paradise. És ami a fiatal koromságomat idézi, az ez, hogy lehet bent cigarettázni egy szórakozóhelyen. Szerintem Magyarországon már nagyjából 20 éve nem lehet, úgyhogy nagyon feelingbe jöttem. Megvan a vibe. Tündérlány is felment a színpadra. Feel the rhythm in the air. Paradise is everywhere. Nagyon nehéz eldönteni, hogy ki a fiú és ki a lány, de azért vannak ismertető jegyek. Nagyon alaposan meg kell őket nézni. Oda nézzetek, bezabálom! Az Emerald Pool, Krabi egyik legismertebb természeti látnivalója, és kötelező látnivaló. Bár elmúlt alkalommal mi is kihagytuk, de mentségemre legyen szólva, tudtam, hogy vissza fogunk jönni. Úgyhogy most itt vagyunk az Emerald Poolnál, ami egy smaragdzöld, természetes forrásvízű medence az esőerdő közepén. A hely egyébként minden nap 8:30-tól 16:30-ig látogatható, és javasolt minél korábban jönni, hogy elkerüljétek a turista csoportokat. A belépő felnőtteknek 400 baht, gyermekeknek pedig 200 baht. A bejárattól egyébként nagyjából 1 kilométer hosszan kell sétálnotok ezen a korlátokkal kiépített túraösvényen. Még nagyjából 400 méter, és meglátjuk azt a világhírű Emerald Poolt. És itt is van az első tó, ez a Crystal Pool, amely az Emerald Poolból és egyéb vízforrásokból kapja az utánpótlást, a vizet. 35 méter széles, 45 méter hosszú és 3 méter mély. Wow!
Sziasztok! Aha, ide nézzetek! Hát ezt nézzétek, ez itt az Emerald Pool. Megmutatom itt a vizet. Azt a mindenit. Hát a Hong szigetén azt mondtam, hogyha ennél átlátszóbb lenne a víz, akkor nem is látszana. Akkor itt is azt kell, hogy mondjam, brutál szép, kristálytiszta a víz. Gyönyörű a színe, és nagyon korán jöttünk, és nincs senki, úgyhogy duplán jól jártunk. Bele is megyünk csobbanunk egyet, amíg nem jön meg a tömeg. És a víz azon kívül, hogy gyönyörű, tiszta, és ilyen smaragdzöld, elképesztő jó hőmérsékletű is, szerintem ilyen 25-26 fokos, se nem hideg, se nem meleg, úgyhogy nagyon jól esik felfrissülni a kinti hőség után. Mindenképpen mártozatok meg ebben a medencében, ha itt jártok, és ejtőzzetek egyet. És ha azt hittétek, hogy a Smaragd medencénél nincs tovább, akkor most csalódnotok kell. Nagyjából 600 méterre, egy ilyen trópusi esőerdős sétányon keresztül eljuttok a Kék medencéhez. Most ezt fogjuk megnézni. Hú, és én már látom is azt a mindenit. Ezt nézzétek. Wow! És őszintén ilyen kék, azt gondoltam, nincs is a természetben, de hát elképesztően gyönyörű. Egyébként ebben nem lehet fürdeni, mert egy nagyon érzékeny természetvédelmi terület. Ezt csak így meg tudjátok nézni innen a sétányról. De nagyon gyönyörű színei vannak, és esküszöm, hogy nem tettem rá filtert. Tavaly már jártunk itt, viszont nem akartunk úgy hazautazni, hogy nem nézzük meg újra a Hot Springs-et, azokat a nagyon frankó kültéri jacuzzikat. Úgyhogy most megyünk, és ebben a jó nagy hőségben belemászunk a 45 fokos vízbe. Ah! És itt a Hot Springsnél vannak ilyen spa medencék is, amely azzal a vízzel van föltöltve. Itt van egy ilyen kisebb, illetve ott hátul van egy nagyobb, azt is megmutatom. Itt pedig a nagyobb medence. Azért megnézem a vizét, de szerintem... Oh, brutál. És igazi felüdülés 30 fokból egy 45 fokos medencébe vele menni. És egy nagyon fontos info innen Tájföldről. Aki már járt itt, az úgy is tudja, aki viszont nem, annak ez érdekes lehet. Ha elmentek WC-re, már pedig el fogtok menni, akkor
Lehet, hogy meglepődve fogjátok tapasztalni, hogy bizony nincs papír sehol, hanem ezzel a kis tusolófejjel tudjátok kimosni a popókátokat, illetve nonikátokat. Persze szállodákban, hotelekben van papír, de közösségi WC-kben, autópályák mellett, különböző látnivalók mellett WC-kben biztos, hogy nem találkoztok papírral. És az van, hogy holnap tovább utazunk innen Krabiról, és szerintem ennél a háttérnél nem is kell szebb ahhoz, hogy elbúcsúzzunk tőletek egy kis időre. Szeretném megköszönni Csabinak a szívélyes vendéglátást, az esti pálinkázásokat. Nagyon jól éreztük magunkat újra, ezúttal is a Szabály Resortban volt a szállásunk, itt töltöttünk el 6 éjszakát, és ha ide utaztok Krabira, akkor nyugodt szívvel ajánlom nektek Csabit, aki segíteni fog programokkal, szállással, hasznos információkkal. És akkor itt szeretném megköszönni Vanessának, Gábornak és Márknak is a barátságát. Ebben a néhány napban nagyon jól összecsiszolódtunk, együtt túráztunk minden nap, és nagyon remélem, hogy this is the beginning of a beautiful friendship. Egyébként Krabiról nem is szeretnék nagyon beszélni, már nem véletlenül jöttünk vissza másodjára, és nem véletlenül fogunk még szerintem visszajönni. Egy igazi csoda, Tájföld egyik gyöngyszeme, és már másodjára voltunk így nyáron, ugye tavaly augusztusban voltunk, most így június végén, és nagyon nagy szerencsénk volt az időjárással, egy-két záportól eltekintve végig napsütéses meleg időnk volt, úgyhogy én azt gondolom, hogy azért meg lehet próbálkozni ezzel a nyári utazással ide Krabira, bár elvileg ugye ez a hivatalosan az esős évszak, eddig mi megúsztuk, viszont cserébe minimális a turista, olcsók az árak, szóval szerintem meg lehet próbálni ezt a Tájföld Krabit nyáron is. És akkor nincs más hátra, mint hogy elbúcsúzzunk, legközelebb jelentkezünk Kopányáról, oda fogunk most átutazni, és a szokásos duma, ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok, osszátok, ha bármilyen kérdésetek van, akkor pedig ide a kommentmezőbe írjátok meg, ha tudom, megválaszolom. Szóval akkor sziasztok! Ja, és Gábor örökre beégett az emlékezetembe és a retinámba a mai pottyantós WC-s kalandunk. Ne gondoljatok semmi rosszra, de nem YouTube kompatibilis az anyag. Hatalmas buli volt. Go! Nem tudom, miért vállaltam be, most vagyok a híd közepénél. Hú, srácok, ide tényleg csak a bevállalósok jöjjenek. Hát így utólag már lehet, hogy nem kellett volna. Bármerre sodor a szél, a szívünk hazatalál. Nagy család a nagy világban, álmok élnek minden tájban. Amerre járunk, vár az út, szívünk együtt él.